Hey, hölgyek, urak, köszöntök mindenkit nagyon sok szeretettel. Ez itt a Báró Rádió, az FM 303.3.3.3 ultra rövid megerces hullámán. Ne felejtjétek el, ez egy interaktív műsor, ahol ti is velünk tarthattok. Sok újdonságot hoztunk, szóljon most is egy Gino Mario. Hogyan mondjam el? Elindultam hozzád, vártál, semmit nem sejtettél még. Ahogy néztél, ott álltál, azon gondolkodtam én. Tudod, nem könnyű az érzés, a helyemben mondd, mit tennél. Annyi minden van, mit kérnék, de szívem megfáradt már rég. Hogyan mondjam el, nekem mennem kell, segíts megtennem, vár egy másik hely. Hogyan mondjam el, nekem mennem kell, segíts megtennem, vár egy másik hely. Lehet, hogy holnap mással látlak, mégis elmegyek. Lehet, hogy fájhat még a szívem, mégis megteszem. Tudom, hogy egyszer elmúlik majd, hagyd, hogy így legyen. Tudom, hogy jön majd más, meglátod, boldogabb leszel. Ne nézz így rám most, kérlek, add, hogy csendben elmenjek. Búcsúzástól mindig féltem, ne sírj, kérlek, mennem kell. Lassan elmúlik majd minden, talán másképp gondolsz rám. Ahogy telnek majd az évek, szép emlék lesz, semmi más. Hogyan mondjam el, nekem mennem kell, segíts megtennem, vár egy másik hely. Hogyan mondjam el, nekem mennem kell, segíts megtennem, vár egy másik hely. Lehet, hogy holnap mással látlak, mégis elmegyek. Lehet, hogy fájhat még a szívem, mégis megteszem. Tudom, hogy egyszer elmúlik majd, hagyd, hogy így legyen. Tudom, hogy jön majd más, meglátod, boldogabb leszel. Lehet, hogy holnap mással látlak, mégis elmegyek. Lehet, hogy fájhat még a szívem, mégis megteszem. Tudom, hogy egyszer elmúlik majd, hagyd, hogy így legyen. Tudom, hogy jön majd más, meglátod, boldogabb leszel.